Üdvözlünk mindenkit! Ma Deák Jenővel, a Bioökoszisztém alapítójával beszélgetünk. Elindult egy kezdeményezés, egy mozgalom, ami több éves előkészítői munka eredményeként a napokban indul útjára. Jenőt kérdezem, mesélj nekünk erről. Igen, nagy szeretettel. Igen, egy több éves előkészítő munkának a végére értünk. Hát ez a több év, ez közel 5 évet takar, amit egy komoly kutatás és fejlesztés tartalmazott. Ez hozzátartozik az, hogy én közel 10 évet éltem Dániában, ahol a Bioökoszisztém alapjaival megismerkedtem. Ez az egyik ilyen összetevő, az az úgynevezett co-housing, azaz, hogy közösségi lakhatás. A közösségi lakhatásból indult ki az a gondolatiság, az a gondolatsor, hogy a lakhatás az ugyebár a co-housingon belül nem csak azt, hogy hol lakunk, hanem hogy hogyan élünk, ezt a részét is lefedi. A Bioökoszisztémnek az alapgondolata, hogy egy olyan közösséget teremt, egy olyan rendszert hozunk létre, amiben a hétköznapi életünkhöz szükséges fő területeket fedi le. Tehát az egészséges életmód, az egészséges élelmiszerek, a mozgás és a hozzá kapcsolódó dolgok. A hasznos szabadidő, ennek a területnek mi a Be-Holiday nevet adtuk, és ide integráltuk azt a nagyon izgalmas témát, amit kapszulaháznak nevezünk, és mindezt, ami összefogja, az nem más, mint a BeDAP. Ez egy olyan közösségi platform vagy applikáció, ami az emberek számára elérhetővé teszi egy rendszeren belül ezeket a témaköröket, hogy hozzájussanak azokhoz a termékekhez, szolgáltatásokhoz egy belső fizetőeszközzel. Tehát ennek az egésznek a nevét ugyebár az elején említettük, hogy Bioökoszisztém. És miért Bi? Az, hogy az angolul a Bi, az méhecskét jelent. Maga az állat, az élőlény, tudjuk nagyon jó, hogy a szorgalmas, az együttműködésre, közösségben tudnak dolgozni. Ez nem csak a méhecskére vonatkozik, hanem a kaláka, az összefogás, közösségi munkára való meghívás, ami szerintem tökéletesen lefedi a mi eszmélyiségünket. Tehát maga a Bioökoszisztém, hogyha nagyon röviden kellene megfogalmaznom, egy olyan közösséget jelent, ahol az együttműködő tagok önmaguknak megteremtenek egy olyan lehetőséget, egy olyan dolgot, amiben az élethez szükséges legfontosabb dolgokat el tudják érni. Elhangzott az a szó, hogy co-housing. Ez sokak számára még idegenül hangzik, ugyanakkor szerintem egyre jobban gyűrűzik be, és ez biztos, hogy neked van róla tapasztalatod. Tehát éltél te már így, és hogy ez mit is takar valójában? Angolul co-housing, tehát ez a közösségi lakhatásként lehetne magyarra fordítani. Igen, éltem 2 évet egy ilyen közösségben, még Dániában. És azért Dániában, mert maga a co-housing mozgalom, mert ez most már egy mozgalommá vált, ez a 60-as években indult el. Összejöttek fiatalok, emberek, akik egy kicsit elgondolkoztak azon, hogy hogyan lehetne megváltoztatni azt az addigi szokásos lakhatási formát, visszahozni egy picit az emberi részét, és ennek lett az eredmény a co-housing. Egyébként, hogyha nemes egyszerűséggel le akarnám fordítani és így érthetővé tenni, ez nem más, mint a több száz éven keresztül szuperül működő falumodell modern formában. Nézzük meg a Bioökoszisztémen belül az egészséges életmód mit akar. Hogy mit eszünk, tehát milyen élelmiszer az, amit beviszünk. Programunkban ennek a része olyan biogazdaságok, kosárközösségek, olyan, ezt úgy is hívják, hogy rövid elérési láncon elérhető élelmiszerek, amelyek a térségen belül megtermelünk, hogy az minél hamarabb elkerüljön hozzánk, ezáltal nincs a szállítási, a termelési, vagy éppen az árképzésben ugyebár a többszörös áttétellel nem növekszenek az árak. Tehát ez az alapgondolat, hogy mit eszünk, ez az egészséges élelmiszer. Ugyebár ezen kívül nagyon sok olyan terület van még, amit
itt mi kívánunk beintegrálni a rendszerünkbe táplálatkiegészítők, funkcionális élelmiszerek, vitaminok, gyógynövények, például gyógynövénykészítmények, tehát amivel a testünket és az mellett a lelkünket is tudjuk erősíteni. A sportolás, a szabadidőnek a hasznos eltöltése, ezeket gondoltuk egy körbe rendezni, és ezeket legyen itt termék, szolgáltatásra az előbb felsorolt dolgokat, tesszük be egy témakörben, ez a Be Health, tehát a Be egészség, és ez a csoport, ez egy kiemelten fontos számunkra. Megint egy izgalmas fogalmat hallottam, a Be Holiday-t. Ez nagyon érdekelne, hogy mit akar, és ezen belül is a kapszulaházakról, ha mesélnél. Tehát a Be Holiday a nevéből adódóan, tehát ez a szálláshely szolgáltatás, ilyen exkluzív szálláshely szolgáltatást hívunk életre, aminek a lényege a következő, hogy tényleg exkluzív, tehát ezek a wow kategóriás szálláshelyeket kívánunk a rendszerbe állítani, ilyen például a kapszulaház. A YouTube-on, hogyha megnézitek és beírjátok, hogy kapszulaház, akkor sok-sok izgalmas videót fog földobni. Mi a napokban voltunk, fizikailag megnéztük, mert Európában ilyen nem igazából van még. Sikerült találnunk egy importőrt Lengyelországban, kimentünk, megnéztük, zseniális. De gondoljatok bele, hogy egy ilyen űrkapszula le van téve a semmi közepén. Tehát amikor úgy töltöd azt a pár nap szabadságodat, hogy tényleg a tengerparton, hegyoldalt, vagy egy erdőben, ahol vadállatok vesznek körül, tehát egy ilyen közegben, tehát a természetben. És ez megint vissza kell kanyarodjak egy picit a dániai kintartózkodásom időszakára. A Covid idő alatt terjedt el ez a fajta nyaralási forma, amikor nagyon sok szállodát bezártak, hiszen nem lehetett üzemeltetni, és akkor terjedt el a lakóautózásnak egy speciális formája, és jöttek ezek a moduláris szálláshelyek, amikor tényleg a semmi közepére le lehet helyezni. Most ennek a legmodernebb és a legújabb verziója a kapszulaházak, ahol tényleg egy 4-5 csillagos szállodai szoba a semmi közepére el van helyezve, ahol semmiféle otthon fölmerült és megszokott dolgot nem kell nélkülözni. Tehát a folyóvíz, a mosás, vagy akár a főzés, amit hozzá tartozik ugyebár sok embernek a pihenéséhez, hogy összedob valami finom reggelit, ilyenek. Tehát ez mind akár a semmi közepén elérhető. Maguk a kapszulaházaknak a felépítése tényleg úgy néz ki, mint egy űrkapszula. Ezeket olyan légkondicionálóval, fűtési rendszerrel, távvezérelt beléptetési rendszerrel. Ha valaki ezt igényli, én biztosan nem, de vannak, akik azt igénylik, hogy egy ilyen projektoros kivetítőn akár játszhatnak, tévét nézhetnek, videót nézhetnek, tehát erre is van lehetőség. Tehát ennek az egész koncepciónak tehát az a lényege, hogy a saját szervezésű helyeken, ilyen például jelen pillanatban Dominikai Köztársaságban több mint 3000 négyzetméteres terület, 3 kilométer az óceánparttól, csodálatos, ott fogjuk a mintaprojektünket megvalósítani. Ezek mellett még ugyebár Erdély, ott, ahol megint csak azokon a turisztikailag domináns helyeken, mint a Szent Anna-tó, vagy a Békás-szoros ilyenek, vagy a Hargita, pont a Hargitán voltunk kint egy területet nézni, 10 hektár terület ős fenyves közepén tudunk majd kapszulaházakat telepíteni, az is csodálatos szerintem. Maga a további igény felmérésen vagyunk, de szóba került a Kanári-szigetek, az is egy csodálatos hely, és az egy nagyon keresett, turisztikailag is nagyon keresett, pláne azért, mert egy átlag hőmérséklet van télen-nyáron, tehát ott nincs igazából szezon. Ez is egy fontos szempont volt. Tehát maga a modellben
Mi ezt úgy alkottuk meg, hogy a rendszerünkön belül, az előbb is fölvázoltam, hogy mi egy közösséget építünk. És itt a közösségben maguk a közösség tagjai val együtt alakítjuk ki ezt a szálláshely szolgáltatási rendszert, tehát magyarul mindenki tulajdonosává válik egy bizonyos részben ennek a letelepített lakóegységeknek. Tehát a létrehozásában is szerepet vállalnak, és ugyanúgy ennek a profitjából is részesülnek. És erre van az az applikáció, amit ugyebár a BEE ökoszisztémán belül a szálláshelyfoglalás, az üzemeltetés, kód kiküldése, amivel majd be tudok menni, mert távvezérlés esetén kiküldöm a kódot az adott személynek, tehát nem is kell vele találkoznom. Tehát ezzel az egész rendszert a BEE ökoszisztémán belül, a BEE DAP-ban fogjuk életre kelteni. Arról is említést tettél, hogy a BEE ökoszisztémának a központi platformja a BEE DAP lesz. Hogy fog működni, hogy képzelitek ezt el? Ez egy decentralizált webes platform, és egy-két fogalmat tisztáznunk kell, mi az a decentralizáltság. Tehát amikor nem egy központi szereplő irányítja, hanem egy közösségnek át van adva az irányítás. Itt lehet ez technikai, vagy eldöntjük, hogy mik azok az irányvonalak, amit követni szeretnénk, például, hogy hova telepítünk kapszulaházat, vagy hol lesznek co-housingok, vagy milyen termékek, szolgáltatások lesznek elérhetőek a rendszeren belül. Ez is egy decentralizált dolog, hogy a közösség irányítsa önmagát. Mi egy platformot hozunk létre, aminek a segítségével az BEE ökoszisztéma területeit, ezeket a fő területeket, mint a lakhatás, az egészséges életmód, ugyebár a szálláshely szolgáltatás, ezt az egészet egy olyan rendszeren, egy olyan applikáción belül adjuk a tagoknak a kezelésébe, amin elérhetik mindazt a dolgot, amit például meg tudnak rendelni termékeket, le tudnak foglalni szállást, vagy el tudnak kezdeni egy olyan lakhatási programot, ami eredményeként később beköltözhetnek egy közösségbe, ahol a lakbért is például ezen az applikáción keresztül egy önálló belső pénzügyi modellben, ez lesz a BEE Cash, ami ennek a BEE ökoszisztémán belüli területeknek az áramlását, tehát a fizetési folyamatokat, az elszámolási folyamatokat fogja kezelni. Előreláthatólag a következő egy év feladata, hogy ezt létrehozzuk. Ennek különböző fázisai vannak. Ezeket a fázisokat már elindítottuk, ami például a jogi szabályozás, a technológiai megfelelés, illetve a közösségnek a szervezése, annak a közösségnek a létrehozása is nagyon fontos, aki ezt használni fogja, hiszen az ő igényeik alapján fogjuk a végleges verziót a közösség számára bocsájtani. A BEE Cash-t, mint fizetőeszközt, hogy képzelitek el? Milyen ezzel elérhetőek lesznek a termékek, és hogy működik ez a gyakorlatban? Igen, pontosan jól fogalmaztál. Tehát a BEE Cash arra fog szolgálni, hogy a BEE ökoszisztémán belüli termékek, szolgáltatások, amik a leendő partnereinken keresztül, tehát most nemes egyszerűséggel olyan partnereket fogunk integrálni a rendszerbe, akik lehetőleg térségen belüli termelést vagy termesztést, hogyha mondjuk zöldség, gyümölcs, állat, egyéb ilyen dolgokról beszélünk, ami az élelmiszer területe, mezőgazdaság vagy kiskertben termelnek, mondjuk őstermelők, az ő termékük, szolgáltatásuk is elérhető legyen egy belső fizetőeszközzel, ez lesz a BEE Cash. Óriási lehetőségek vannak arra, hogy mire tudjuk ezeket használni. Tehát, mert gondoljunk bele, hogy megveszek egy terméket, most azt az adózott jövedelmemből teszem, ugye? Forint, dollár, kinek mi. Hogyha egy belső fizetési platformot használunk,
ott van arra lehetőség, hogy például a saját munkám, mondjuk a közösség szervezésért kapott jutalom tokent, azt például felhasználjam adott terméknek vagy szolgáltatásnak az igénybevételére. Tehát a B-cash és a hozzá kapcsolódó termékek erre is lehetőséget fognak biztosítani. Mi bekívánjunk építeni ebbe az úgynevezett munkáért, tevékenységért kapott fizetőeszköz tokent, vagy bárminek lehet ezt nevezni. Lényegében, hogyha én egy közösségért, vagy közösségen belül munkát végzem, akkor például az azért kapott külön tokeneket, azt rendszeren belül el fogom tudni költeni. Mi nem gyárat vagy üzemet akarunk elsősorban létrehozni, hanem meglévő partnereket, és nem konkurenciát teremteni magunknak vagy másiknak, hanem azok, akik ebben a rendszerben, a bioökoszisztémán belül látnak fantáziát, az, hogy egy belső körnek úgy értékesítsenek, hogy a számukra piacot növel például, és a mi elvrendszerünkben, tehát a bioökoszisztémának az elvrendszerébe az egészséges, fenntartható gazdaságot építjük ezáltal, tehát ők itt ebben részt kívánnak venni, akkor lehetőséget tudunk nekik biztosítani. És a belső elszámolási modellben nagyon fontos, hogy a beszállítók és a rendszert használók lássák, hogy mi történik. Tehát, és a másik fontos eleme, hogy a kötelező, például az adózás, a áfa és az egyéb fizetéseket is egy rendszeren belül fogjuk tudni kezelni. Tehát ennek a kialakítása jelen pillanatban folyik, hogy a jogi szabályozásoknak meg fogunk tudni felelni. Tehát erre lesz az a következő közel egy év, hogy ki tudjuk alakítani az Európai Unió által szabályozott rendszerünket, hogy például egy beszállító, amikor ő a termékeit a mi rendszerünkön keresztül értékesíti a tagságnak, akik mondjuk tokennel rendelkeznek, és ő nem tokent kíván kapni, hanem annak a forint vagy dollár euróra is átváltható lesz az ő értékesítése, amit ő ott értékesített. Tehát ezt a rendszert kell nekünk jelen pillanatban megalkotni. Tehát ezen dolgozunk, ez egy nagyon komoly folyamat. Itt szakértőket, szervezeteket vonunk be. Hála az égnek Magyarországon találtunk jó pár olyan partnert, aki ebben évek óta ezen a területen dolgozik, és ebben tudnak nekünk segíteni. És itt a társadalmi összefogás, a szakmai összefogás nagyon fontos, hogy egy olyan modellt alakítsunk ki, ami mindenki számára megfelelő tud lenni. Mik ezek a B-pontok? A B-pontok, amit mi a bioökoszisztémán belül B-pointnak, tehát angolul B-pointnak nevezünk, ez egy olyan közösségi pontok lesznek, ahol a bioökoszisztéma tagjai vagy a termék kapcsolatba tudnak kerülni, tehát a termékekkel, szolgáltatásokkal, az elveinkkel meg tudjanak ismerkedni fizikailag is, nem csak az online térbe az elképzelésünkkel. Tehát szeretnénk az emberekhez közel hozni a mi elveinket, tehát azt, hogy mind dolgozunk, ezt meg akarjuk nekik mutatni, erre lesznek létrehozva ezek az úgynevezett B-pontok. Mondhatjuk, hogy ezek közösségi helyek? Abszolút. Nagyon jó fogalmaztad meg. Ezek közösségi helyek, és itt ezeken a közösségi helyeken azokat a fő témaköröket, ami a bioökoszisztémán belül mi fontosnak tartunk, tehát az egészség, tehát egészséggel kapcsolatos termékek, szolgáltatásokat abszolút fő területen kívánunk integrálni, mert az emberek számára ez nagyon fontos, és ez egy nagyon jó interakciót tud hozni.
szervezünk képzéseket, vagy egy masszázs, terápiás kezeléseket, ilyeneket. Tehát élővé teszi az egészet, Abszolút. Mert hogy ez hiányzik mostanában, hogy az emberek tudjanak találkozni valahol, ne csak a Így plázákban tudják Így tölteni van. az időt, hanem olyan helyeken, ahol igazi kapcsolatokat tudnak építeni egymással, és ezeket a dolgokat is építik közben. Így van, pontosan ahogy fogalmaztál ismét. Ez az egyik fő témakör. Természetesen mellette ott lesznek azok az információs blokkok vagy lehetőségek, aminél a B-pontban segítséget nyújtó személyek, akik ugyebár ennek az egésznek a létrehozásában is részt vesznek, ők információt tudjanak adni például a lakhatási programunkról, ami megint egy nagyon fontos dolog, hogy hogyan lehet ebben részt venni, mi a co-housing, hogyan épül föl, illetve kalkulációt tudunk majd végezni, meg tudjuk nekik mutatni, hogy mi az az út, amit hogyha követnek, akkor például be tudnak költözni egy ilyen co-housingba, akkor ezeken a B-pontokban lesznek átvehetőek azok a megrendelt termékek, mondjuk a kosárközösség termékei, vagy a térségben található kézműves termékeket is be lehet szállítani. Tehát mi egy ilyen aktív helyet, egy közösségi pontot kívánunk így van kialakítani. Ezeken a helyeken továbbá lehetőség lesz a B-cash-sel való fizetésre is, tehát ezáltal tudjuk azt a tudatosságot, mert nekünk nagyon fontos az, hogy az embereket egy edukációval arra neveljük, hogy ne csak rohanjanak az élet után, hanem igenis meg kell tervezni az életet. Tudatosan kell, a pénzügyi tudatosságot kell az emberek számára megmutatni, hogy ha másképpen csináljuk, akkor van eredmény. Tehát ez egy paradigmaváltó hozzáállást igényel, és minden területen. Tehát ezek a területek, amiket felsoroltam, a lakhatás, az egészséges életmód, illetve a szálláshely, tehát a hasznos szabadidő eltöltés, ez mind-mind a mostani modell igenis felújításra szorul, hogy így mondjam. Tehát ezt modernizálni kell, fenntarthatóbb, élhetővé és elérhetővé tenni. Tehát ehhez paradigmaváltásra van szükség. És ezért vannak ezek a közösségi pontok, hogy erre azonnal közvetlenül megadják a válaszokat. B-pontoknak a létrehozása nagyon fontos, hogy ehhez közösségre van szükség. Tehát én hiába akarok egy ilyen pontot létrehozni, hogyha nincs, aki oda bejön. Tehát ezért egy felhívást tennék most itt közzé, hogy mindazok, akik az elmondottakkal kapcsolatban szimpatizálnak, és tényleg aktívan részt kívánnak venni ebben a munkában, mert ez egy komoly munka, viszont én maximálisan hiszek abban, hogy az emberekben megérett a gondolat, hogy másképpen kell. Tehát ez így nem működik tovább. Tehát valamit más kell tennünk, jobbat kell képviselnünk. Tehát ezt a fajta gondolatiságot, ha föl tudják vállalni, ennek a szervezésében, a B-pontok szervezésében mi a napokban elindítjuk Magyarországon minimum 10 olyan térségben a B-pontok szervezését. Ehhez szükség van olyanokra, akik ezt föl tudják vállalni, szükség van olyanokra, akik önkéntesként, vagy olyan személyként, akik a szakmai munkájukkal, a tevékenységükkel hozzá tudnak ehhez járulni, az ő jelentkezésüket várunk. Itt a videó alá be fogjuk tenni azokat a linkeket, elérhetőségeket, ahol erről bővebben lehet majd kapni információt. Ezeknek a szervezése az első feladat, hogy létrejöjjenek a közösségek. Erre létrehoztuk a webes platformot, létrehoztunk olyan online megoldásokat, hogy egyszerűen egy videó megosztással, egy link elküldéssel, egy Facebook poszttal tudjuk magát az információt továbbadni, és akik erre fogékonyak jelentkeznek, az ő számukra tudunk valódi, konkrét ajánlatot tenni. Ahhoz, hogy hatékonyan tudjunk létrehozni és dinamikusan ezeket a közösségi pontokat, erre szükségünk van olyanokra, akik
fölvállalják, hogy segítenek nekünk ebben a munkában, amiben később akár a saját munkahelyét is meg tudja teremteni, mert ez benne van a modellben, tehát mi nem ingyen kívánunk dolgoztatni senkit, hanem megteremtjük azt a platformot, azt a modellt, hogy a rendszerben, a BI ökoszisztémán belül résztvevő személyek, emberek számára bevételforrás is tudjon keletkezni. Tehát ebben a munkában a részvételt, ez most jött el az idő, lehet csatlakozni. Ha szeretnél hasonló tartalmakat látni, iratkozz fel a BI Ökoszisztém YouTube csatornánkra, lájkolj és oszd meg kérdéseidet kommentben.